Na, megy a videó! Sziasztok! Köszönni Luxus Marci! Ja, köszönni Luxus! Szevasz! Joker! Szevasztok! Itt Joker, Zsolti és... Senki házi kutyáit. Senki házi kutya, mi? És senki házi kutya itt van. Az ott az. Lesznek gamer videók. Lesznek game videók, challenge videók, focista videók és troll videók. A FIFA talán. videó. Ja, meg lesznek Mersz vagy Mersz videók. Ja, mert videók. Most egy kis hülyeséget fogunk Jó! csinálni. Lesz jégkívás is. Ja, jéges sok kihívás, de az challenge, hülye gyerek. Úgyhogy most ki vagyok dögölve. Pedig most kezdődött, de Jani a kemény megmondja. Akkor odaadom neked. Miért? Senki házi kutya, mert ki vagy dögölve. Nem vagyok senki házi kutya, jó? Akkor meg mi a neved? Vagyok! Rocky a kemény, megmondja. Gyere, Blotti! Te Brotker. Nem is kaptad. Átfújjátél oda. Ja. Téged is most? Mikor téged nem tud? Ja, Rocky. Vodka, whisky, jéger. Jó! Tesz! Kidöglöttél, Rocky? Nem. Persze. Ittam egy Red Bullt. És te kidöglöttél, Joker? Kiszerél velem, hogy én így benne lehessek a videóba. Te cseréld be. Te magadra irányítod a kamerát. Oké, átkapcsolom. Belsőre. Jó. Kidöglöttetek, tessék. Kösz. Ilyen vagyok. Ott van a Zsolti. Próbálja ampizni. A hoppába gyerek. Rúgj ki a kezemből a kamerát, jó? Épp ezért nem akarok odaérni a tabletemhez. Nem tablet, hanem kamera. Tablet. Kamera! Tablet. Nem, Gazi! Tessék, most eljössz. Eltörik a gerincem. Az rúg belém is hűs, igen. Ember, december. Hallod, nem viszik? Levi, nem viszik el a biciklimet onnan? Honnan? Onnan előre. Jó. Mi van már megnyitás nekem most? Ha már a videóban nem leszek ilyen hülye. A gyerek néha átmegy mordba, és ölelgeti a lábamat. Ne takard már el a kamerát. Nem takarom el! Sorry! Bocs! Nem vagy direkt kínálni. Várakedjetek inkább. Ne! Joker rád! Szegény gyereket leterítette ez a nagy medve. Joker szemben! Jó! Megad a Joker! Szevasz! De Rocky azért a tabletet a kezéből, ha lehet az iPhone-os tabletemet. Milyen iPhone? De olyan itt. Ja, iPhone is. Az iPad. Nem lényeg. Ez iPhone, a iPhone. forraktor. Ja. Érdekel, hogy milyen márka. Megforogtam. Hasonló az iPhone-hoz a kamerája, hülye gyerek. Az iPad. Mi? Rocky legyűr! Rocky. Joker! Nem, Bruce. Hallod, BCY-nal. Y-nal. Azt te vagy a BCY-nap. Ja, szigzé. Hehe. Ez egy kopi. Ja! Ugrálj, Béla. Ne takard már el. Szegény gyereket leterítette Bruce Lee. Most föl kell a halott ember. És most föltámad és neki megy Bruce Lee-nak.
Azt hiszi kemény gyerek, de jó kemény vagy. Oh! Ez meg mi volt? Festék Megrágtál. vagy Ula? Jó, sziasztok, ez a videó annyi volt. A kezem! Köszönj, Zsolti! Szevasztok! Most te jössz, Johnny. Szevasztok! Sziasztok!